Boldog, akit te kiválasztasz, és közeledbe engedsz, hogy udvaraidban lakozzék, hadd teljünk be házad javaival, templomod szentségével. Áldott a mi Urunk, Jézus Krisztusnak Atya, aki megáldott minket minden lelki áldással a mennyekben a Krisztusban, az szerint, amint kiválasztott minket ő benne a világ teremtése előtt, hogy legyünk mi ő előtte szentek és fedhetetlenek a szeretet által. Amen. Énekeljük fennállva, kedves gyülekezet, a 25. Zsoltár első versszakát, szívemet hozzád emelem. Helyünket elfoglalva, az ige hirdetésre készülve, énekeljük a 824-es számú énekünk első versét, Szólj, szólj hozzád, Uram! Szerető Istenünk, mennyei édesatyánk, áldunk, dicsérünk és magasztalunk Téged, aki alkottad a mennyet és a földet, akit úgy ismerhetünk meg, mint Teremtő Istenünket, aki csodálatosan megalkottál mindent, és bennünket is, bennünket, akiket a maga képére és hasonlatosságára formáltál. Köszönjük, hogy a Téged
vagyunk. Köszönjük neked, Istenünk, hogy úgy is megismerhetünk, mint gondviselő jó atyánkat, aki gondot viselsz a teremtményeidről. Köszönjük naponkénti hűségedet. Köszönjük a kegyelmet, amivel dolgozol, és köszönjük azt, hogy nem úgy bánsz velünk, ahol megérdemeljük, hanem irgalommal és szeretetet sokasága szerint. Áldunk, dicsérjük és magasztalunk téged, hogy úgy ismerhetünk meg, mint megváltó Istenünket, aki nem hagytál bennünket elveszett voltunkban, hanem megváltott, megmentőt fiadat, az Úr Jézus Krisztus küldted értünk, hogy benne megválts, örök élettel ajándékozz meg, kegyelemmel ajándékozz meg minket. Szeretnénk megállni előtted, hódolni előtted, dicsérni, áldani, magasztalni téged. Arra kérünk Istenünk, hogy lelked által légy most közöttünk, szentelj bennünket, szentelj meg szabadra ügyéttel, hadd legyen lelked által a számunkra, örök életnek beszéltek. Ilyenért az Úr Jézus Krisztusért kérünk, hallgass meg Istenünk, hallgass meg személyes imádságainkat is, amely elmondtunk most neked. Amen. Kedves testvérek, kedves ünneplő gyülekezet, hallgassátok meg Isten igét, melynek alapján az ő üzenetét hirdetni kívánok közöttetek. Ez az ige megírva található az apostolok cselekedeteiről írott könyv 8. részének a 4. és azt követő verseiben. Isten igéjét és annak magyarázatát legyenek hallgassuk. A megnevezett helyről az apostolok cselekedeteiről írott könyv 8. részéből így szól Isten szent igéje hozzá. Akik pedig szétszóródtak, elmentek és hirdették az igét. Fülöp lement Samária városába, és ott hirdette nekik a Krisztust. Az igazság egy szívvel és egy lélekkel figyelt arra, amit Fülöp mondott, amikor hallgatták őt, és látták azokat a jeleket, amelyeket tett. Sok megszállódó ugyanis hangos kiáltással kimentek a tisztátlan lelkek, sok béna és sánta is meggyógyult, és nagy öröm volt abban a városban. Kedves testvéreim, kedves ünneplő gyülekezet, kedves ifjú lelkipásztor testvéreim! A felolvasott igeve szakasz semmi másról nem szól, mint a lelkipásztori küldetésről és a lelkipásztori szolgálatról. Úgyhogy azt gondolom, hogy Isten lelke szeretné nagyobb aktuálissá tenni az Istenünk számunkra és mindjárt számára, amikre rábízta az ő igényének hirdetését. Így kezdődik, elmentek és hirdették az igét. Fülöp is lement Samária városába, és ott hirdette nekik a Krisztust. Amikor a lelkipásztornak az a kérdése, hogy miről prédikáljon és miről szolgáljon, ez először fordulni, hogy megfordul a fejünkben ez a kérdés, akkor jó ezt mindig figyelembe venni, igény üzenetét,
túl szimpla. Nem kéne ezt valahogy mégiscsak összetettebbé tenni, mindig csak Krisztusról beszélni és Krisztust hirdetni, és semmi más. Elég ez a 21. században, elég ez a ma emberének, akit annyiféle hatás ér, és annyiféle tud figyelni, és annyi mindenre vágyik, elég ennyi hirdetni a Krisztust. Elég. És szeretném bátorítani és biztatni benneteket magammal együtt, semmi más ne tegyetek, mint hirdessétek a Krisztust. Tegyetek róla, tegyünk róla bizonságot. És azt kérjétek el, és kérjük el minden nap, hogy ezt hogyan tegyünk. Hogyan beszélünk Krisztusról, hogyan tegyünk róla bizonságot. Szent meggyőződésem, hogy az Isten lelke mindig aktuálissá tudja tenni, és mindig időszerinté tudja tenni, és minden egyes lélekhez el tudja vinni a Krisztusról szóló üzenetet és evangéliumot. És sohasem lesz amúgy, és sohasem lesz időszerűtlen, és sohasem lesz régi. Isten lelke minden egyes alkalommal meg tudja szólítani az emberi szíveket a Krisztusról szóló evangéliumban. Fülöp lement Samáriába, a nem szeretem városba, a nem szeretem helyre, és elkezd beszélni Krisztusról. Nincs egyedül. Ott van vele, az, akiről beszél. Ott van vele a Krisztus. Ott van vele, és adja szájára a szót, és munkálkodik rajta keresztül. Hirdetni a Krisztust. Nincsen a világon más szüksége. Erre viszont rendkívül szüksége van, hogy a Krisztus evangéliumát hallják. Hogy jó hírt, hogy örömhírt, hogy szabadító örömhírt hallják. Hogy az Isten úgy szeret, hogy az ő felkeltét, az a Krisztusát küldte el erre a világra. Értetek? Értetek. Hogy az Isten úgy szeret, hogy az ő fölkentje elhajol, hogy az ő fölkentje magára veszi ami emberi sorsunkat, ami emberi életünket, nyomorúságunkat, magára veszi a mi emberi bűneinket, fölviszi a Golgotai keresztre, eleget tesz minden bűnünkért, szabaddá tesz, megszabadít, fölszabadít. Mondjátok el minden. Ez a küldetés. Ezt teszi Fülöp, ezt tették az említünk járó hűséges, igénykötő nemzedékek, és ez bízza rá a mi magas. Hirdetni Krisztus. És hogyha hitelesen vesszük ezt, és odaszállunk és odaszent élettel, és ráfigyelve a Úrunkra, akkor ennek a Krisztusról szóló beszédnek megvan
reménység szerint rám figyeltek, figyelni, hogy föntre. De ez az egy szív és az egy lélek, ez az Isten lelke, a Krisztus lelke, amely összeköt bennünket, amely munkálkodik bennünk és bennetek, és amely rajtatok keresztül meg kell szólítani életeket. Egy szívvel és egy lélekkel figyelj arra, amit fülök mondtam, amit fülökön keresztül mond az Isten, amit üzen az Isten. Egy szívvel, egy lélekkel, egy akarattal, egy gondolattal, valami hihetetlen, kohéziós erő, ami összeköt, ami összekovácsol, ami egyé formál, ami egyé tesz, ami nem különbözőségeket szív, egy szívvel és egy lélekkel. Ó, micsoda nagyobb! Egy szanaszét húzó világban, egy sokfelé gondolkodó világban, egy szívvel és egy lélekkel ott lenni és együtt lenni, micsoda nagy ajándék. És mekkora erő van ebben. És igazából semmi más nem történt, csak fülök hirdeti a Krisztus. Beszél az Isten szeretetéről, irgalmáról, kegyelméről, amely Jézus Krisztusban megjelent, amely életet ad, életet formál. És ennek az üzenetnek valóban gyümölcse van. Életek újulnak meg, életek tisztulnak meg, életek változnak meg. Sok megszálló, ugyanis hangos kiáltással kimentek a tisztátalan lelkek, sok véle és sánta és meggyógyult, olvassuk az igében. Ebben hatalom van, ebben erő van. Nem az én erőm, nem a te erőd, nem a mi erőd, hanem a Krisztus ereje. Amikor fölmész a szószékre, és elkezded az igényértetést, elhiszed, hogy ebben hatalom van, hogy ebben erő van, hogy itt életek újulhatnak meg rajtad keresztül, ha te hűséges, hiteles, Krisztusra figyelő eszköz vagy. Mekkora ajándék, mekkora kincs ez, és mekkora lehetőség, és mekkora felelősség fölmenni a szószékre, fölmenni oda, és hirdetni a Krisztust. Itt életmentésről van szó. És az Isten ezt szeretné rajtatok keresztül, és rajtatok keresztül munkálni ebben a világban. Ebben a beteg világban, a nyomorúságok között élő világban ezt munkálni. Hogy életek újuljanak, életek gyógyuljanak. Hogy valók szemei nyíljanak. Hogy a sánták járjanak. Hogy a tisztátalan lelkek távozzanak. Te, én, mi együtt mindenben eszközök lehetünk az Isten kezében. Elhiszed. Komolyan veszed. Vagy ott van az a bizonytalanság, hogy tudja. Nem is biztos ez. Mi fölmegyünk, csináljuk, végezzük. Hát elvégre beharmozunk. Csak vége a harmadnak.
és az éneknek is vége, mert a kántor abba hagyta, és csak föl kell menni a szószékre, és mondani kell valami, hogy ennek lesz eredménye, ennek lesz hatása. Itt életek gyógyulnak, életek menekülnek meg. Elhiszed. Hidd el. Hidd el. Mindez nem az én és nem a te érdemed, hanem a Krisztus munkája. Az övé. De ebben szeretne bennünket felhasználni. Amikor készültem erre az igényekésre, akkor az utolsó mondat volt az, amiről azt gondoltam, hogy talán ezzel kellene kezdeni, de mégiscsak arra gondoltam, hogy az elején kéne kezdeni, azt eljönni a végére. Mert így fejezik be ez a bejutóval, és nagy öröm volt abban a városban. Drága testvéreim, nagy öröm volt abban a városban. Sokat gondolkodtam rajta, hogy mi kell ahhoz, hogy egy városban nagy öröm legyen. 2023. novemberében mondom bele, mi kell egy városban ahhoz, hogy nagy öröm legyen. Mit kell csinálni? Szerintem sokaknak, akik itt vagytok, sok ötlet lenne, meg ha kimennénk az utcára és megkérdeznénk, sokan sokfélét tudnának mondani, hogy mit kéne csinálni, hogy nagy öröm legyen, de szerintem nagyon sok olyannal is találkoznánk, azt mondanám, hogy ilyet nem lehet csinálni. Felejtsétek el, hogy nagy öröm legyen. Annyi szkeptikus ember van, megfásul, kiégett ember, érdekelenség van. Mindenhol ezt halljuk és halljátok ti is. Az embereknek nincs semmilyen se kedve. Nem lehet őket összehozni. Nagy az érdekelenség. Ilyen öröm, nagy öröm. Azt mondom, azt elképzelhető. Hát lehet, hogy a sok pénzt osztogatnám mindenkinek, akkor lehet, hogy öröm lenne, de hát ez még nem működik. Ki ezt a verziót, ezt vessünk is el. Nagy öröm, hogy ott van a városban. Mi történik? Mit csinált ez a feladat? Mit csinált az a szerencsétlen ember egymaga Samáriában, hogy nagy öröm lett a városban? Tudjátok, hirdette a Krisztus. Ennyi egyszerű. És ez megint nagyon komoly hitkérdés, és nagyon komoly élet odaszánás kérdése, hogy elhisszük-e, elmerjük-e hinni, hogy azzal, hogy mi hirdetjük a Krisztust, azzal örömet szerzünk. Lehet, hogy a város és a falu közössége nem fog kitudulni és táncolni a főtéren, de hogy a szívekben és lelkekben lehet öröm, ez egészen biztos. És nekünk nem is biztos, hogy számokba kell gondolkodnunk, amikor rám bízza a mi Istenünk az igehirdetés szolgálatát, és nem statisztikákra kell gondolkodni, hanem életekben kell gondolkodni. És abban kell gondolkodni, hogy az Istennél az egy,
péntek nagyobb lesz. Nagyon volt abban a városban. Kedves ifjú lelkipásztor testvéreim, kívánom nektek, hogy ezt az örömöt éljétek át a szolgálatotok révén. Adjon Istennek lehetőséget, adjon Istennek ráfigyelést, oda fölfelé való tekintést, hogy tudjatok, ami megváltott Úrról, mindig hitelesen, hűségesen bizonságot tenni. Azt, amit ti átéltetek, azt, amit ti megtapasztaltatok, azt, amit veletek tett az Isten, azt továbbadni. Igazából Fülöp is ezt teszi. Amit ő a megváltó Úrral együtt végigított és végigjárt, azt mondja el, és arról tesz hitelesen bizonságot. És ennek a vége az valóban öröm. És szerintem a lelkipásztori szolgálatoknál nincs annál nagyobb, amikor azt látod, hogy az emberi szemekkel, tekintetekkel öröm. Minden nyomorúsága, az életed minden terve ellenére örömöt látsz szemekben. Örömöt látsz a tekintetekben. Szoktunk mi lelkipásztorok arra panaszkodni, hogy kevés visszajelzést kapunk a szolgálatunkról. Valóban is van, meg nincs is így. Mert számomra mindig nagy visszajelzés az, amikor a tekintetekből örömöt látok. És az arcokon örömöt látok. És lehet, hogy nem kell mondani semmit. És nem kell azt mondani, hogy tiszteletes úr, szépen beszélt. De az arcokat látod, és az örömöt látod az arcokon. Azért ad hálát mindenkor, és adjatok hálát. Áldom Isten hűséggel, neki való engedelmességgel, abban a szolgálatban, amire elhívott, és most el is bocsátom benneteket. Minden elől a helyről, vezesse mindeneket, járjon lehetetek, szíveti közösséget. Mi pedig szeretnénk együtt veletek követni, és együtt szolgálni. Ámen. Jöjjünk! Áldunk és magasztalunk, Urunk, azért a csodáért, amit a te igéd véghez vihet és véghez visz az életeiben. Köszönjük neked mindennek előtt azt a csodát, amit saját életünkben végeztél. Köszönjük mindazokat a csodákat, amiket nekünk megmutattál, amiket mi átéltünk. Hadd legyünk mindezekről hűséges bizonyság előtt. Téged hívunk, ami szolgálatunkban. Te ad erőt, bölcsességet, vezetést. Hadd, hogy rá tudunk figyelni, hogy Úrra tegyünk, hűségesen bizonyságot tenni. Urunk, Úr Jézus Krisztus, mi téged szeretnénk hirdetni.
a te szeretetedet, a te irgalmadat, a te kegyelmedet. Erről szeretnék bizonyságot tenni, mert ennek a világnak erre van szüksége. Arra van szüksége, hogy életek gyógyuljanak, hogy sebek gyógyuljanak, hogy megajándékozz bennünket, nem csak erre az életre, hanem az örök életre is mindennál. Köszönjük neked, hogy a te szabadító örömkéred valóságos örömet tud teremteni, amely nem csak idei órája való, és nem csak a körülményektől függ, hanem valóságosan örömmel tud eltölteni az, hogy mi a te megváltott gyermekeid vagyunk. Így imádkozzunk most el hozzád, ifjú lelkipásztor testvéreinkért, akiket elhívtál, akiket szolgálattal állítasz. Áld meg őket, hordozz az ő életüket, a te kegyelmeddel és irgalmaddal. Nagy neved dicsőségért tiéd, Istenünk, hallgass meg könyörgő szavaikat. Ámen. Mondjuk együtt az Úr Jézus tanulni imádságot. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden nap kérjünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és nem minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert Téd az ország, a hatalom és a dicsőség, mindörökké. Ámen. Hirdetem az alapozás lehetőségét a testvéreknek, tudván, hogy őket azok szereti az Isten. Mindezek után mi Úrnak, az Úr Jézus Krisztusnak kegyelme, Istennek szeretete és az ő szent lelkének közössége legyen és maradjon mindjárt. Magasztaljuk a mi Istenünket énekszóval, énekeljünk a 208. dicséret első versét. A 208. dicséret első vers így köszönjük: jöjj, újjunk, hálasszuk, és szállj Isten szabadító, elhívó kegyelmét ünneplő kedves gyülekezet, Bejelentem, hogy a Tiszán Indeni Református Egyházkerület a mai napon
2023. november 18-án megtartott közgyűlése a lelkész szentelésre jelentkezett Bejdek Endre, Kocsis Halász Teodóra, Molnár Zsolt, Nagyné Csomós Mária, Tóth Emese és Tóth Henrietta. A közgyűlés megállapította, hogy valamennyien megfelelnek a lelkész szentelésre bocsátás feltételeinek, így a közgyűlés a 2/2023. november 18. számú határozata értelmében felszentelésre bocsáthatók. Kérem őket, hogy bemutatásuk elhangzásakor álljanak föl és jöjjenek ki. Bejdek Endre. Bejdek Endre 1975. október 13-án született Tolna megyében, Pincehelyen. Gyermekkorát Simontornyán töltötte. Itt járt általános iskolába, itt került kapcsolatba a Magyarországi Református Egyházzal. A simontornyai gyülekezetben keresztelték és konfirmált, és megtérése is ehhez a közösséghez kötődik. Középiskolai éve alatt részese, majd szolgálattevője az egyházmegyei és gyülekezeti ifjúsági missziónak. Pécsett az Apáczai Csere János Gimnáziumban érettségizett, ezután a Károli Gáspár Református Egyetem tanítóképző főiskolai karára jelentkezett. Az itt töltött 4 évre hálaadással tekint vissza. A teológiai tudományok itt nyűgözték le először igazán. A diploma évében 1998-ban kötött házasságot Kovács Adriennel, akivel ma 5 gyermeküket nevelik. Adrien a Kölcsei Ferenc Református Tanítóképző Főiskola ének- és zenetanszékén kapott állást, ezért ő a Debreceni Református Hittudományi Egyetem teológus lelkész, majd vallástanár szakára kérte felvételét. Debrecenben a nagyerdei, majd a nagytemplomi gyülekezet tagjai lettek. Másodéves korától a Debrecen nagytemplomi református egyházközség ifjúsági munkásaként szolgált. Itt töltötte segédlelkészi évét is. Ezek után a pedagógus pályára állt Debrecenben, a Kölcsei Ferenc Református Tanítóképző Főiskola gyakorló általános iskolájában, majd Sárospatakon a Református Gimnáziumban, végül Göncruszkán a Talentum Református Tehetséggondozó Általános Iskolában dolgozott többféle munkakörben. A Sárospataki Református Kollégium Gimnáziumában vallásoktató lelkészként a vallástanári munkaközösséget vezette. Szolgálata legkedvesebb területe a diákok lelki életének gondozása és szervezése volt. Jelenleg a Göncruszkai Református Egyházközség tagja. Aktívan vesz részt a gyülekezet, az egyházmegye és az egyházkerület életében. A gyülekezetben férfi kör vezetésével bízta meg lelkipásztora, a környékbeli gyülekezetekben gyakran és szívesen helyettesít. Az elmúlt 18 évben pedagógusként szolgált, szerette ezt a szolgálatot, akár a vallásoktatásról, akár alsó tagozatos tanításról, akár intézményvezetésről volt szó, de életének ez a szakasza lezárult. Ezzel párhuzamosan egyre nagyobb elköteleződés alakul ki benne a lelkészi hivatás irányában. Isten megújította lelkészi szolgálatra való elhívását, és kész teljes odaszánással beállni ebbe a szolgálatba. Vezérigéje a Máté Evangélium 5. fejezetének 6. verse: boldogok, akik éheznek és szomjaznak az igazságra, mert ők megelégítetnek. Kocsis Halász Teodóra. Kocsis Halász Teodóra 2000. március 30-án született Kisvárdán, Kárpátaljáról származik, ahol szüleivel először Nagymuzsajban, majd Beregújfaluban éltek, mivel lelkészi szolgálatuk ezekre a helyekre hívta őket. Szülei mindketten lelkipásztorok, így Isten házának közvetlen közelében nőtt fel, mely számos áldást hordozott magában. 2 testvérével,
már gyermekkorukban is szívesen vettek részt a gyülekezet alkalmain, egy idő után pedig maga is bekapcsolódott a szolgálatok végzésébe. Mindig is otthonaként tekintett templomára és a gyülekezetre. Az iskolában töltött idő első 4 évét a Beregújfalui általános iskolában töltötte, majd egészen az érettségi vizsgákig a Beregszászi Bethlen Gábor Magyar Gimnázium növendéke volt. Miután megszerezte az érettségit, Isten világos hívását érezve felvételizett a Sárospataki Református Teológia Akadémiára, úgy érezte, minél több embernek hírül kell adnia azt a hatalmas szeretetet, amit ő is megtapasztalhatott Isten felől. A teológián nyílt lehetősége növekedni a hitben, felfedezni a teológiai tudományát, mélyebben megismerni a Szentírást. 4 éven keresztül vett részt a Tudományos Diákkor konferencia pályázatában. Teológia falai között körvonalazódott benne az, hogy a teológiai disziplinák közül a biblikus áll hozzá legközelebb, ezen belül is az Új Szövetség vizsgálata, amelyben még inkább szeretne elmélyedni a következő években. 6 éves gyakorlati évét a Miskolc-Tetenvári Református Egyházközségben végezte, ahol számos területébe bekapcsolódott a gyülekezet szolgálatába, és ahol a mind a mai napig végzi a szolgálatát. Isten meghallgatva imáját, kegyelméből megengedte, hogy megismerje férjét, Kocsis Sándort, akivel 2022. július 24-én kérték Isten áldását és megtartó jelenlétét a házasságukra. Különös kegyelemmel élik meg, hogy mind a ketten Isten szolgálatában állnak lelkészként. Vezér igéje Ézsaiás könyvéből a 41. fejezet 9. és 10. verse. Ezt mondtam neked, szolgám vagy. Kiválasztottalak, nem vetlek el téged, ne félj, mert én veled vagyok, ne csüggedj, mert én vagyok Istened. Megerősítlek, és meg is segítlek, sőt, győzelmes jobbommal támogatlak. Molnár Zsolt. Molnár Zsolt 1999-ben született Nyíregyházán, a család kárpátaljai Beregújfalba vitte haza elsőszülött gyermekét, ahonnan rövid idő után Verbőcre költöztek. Sokat jelent számára az a hit, amit családja mindennapjaiban élt meg. Példa előtte szüleinek elhívástudata és önzetlensége, amit a gyülekezetben végzett szolgálatukban és a családi életben látott tőlük. Tanulmányait 2005-ben a nagyszülősi Perényi Zsigmond középiskolában kezdte, 7 évvel később felvételizett a Nagyberegi Református Líceumba, ahol az eltöltött 3 év meghatározó volt számára. Az intézmény szellemisége és az őt körülvevő tanárok, nevelőtanárok hitvalló életükkel nagy hatást gyakoroltak rá. Itt ismerte meg személyes megváltójának Jézus Krisztust, és kapta elhívását a lelkipásztori szolgálatra, amit konfirmációjakor kapott igével pecsételt meg számára mindenható. Elhívásáról Calvin szavait használva ez bizonyságot, Istennek tetszett, hogy belén csepegtette igéjét. Minden évben rendszeresen vett részt a gyülekezeti programok és alkalmak szervezésében, lebonyolításában is, melyekben otthon érezte magát. A 2014-es ukrán-orosz konfliktus nyomására 2 fiú testvérével együtt Sárospatakon kezdte meg tanulmányát, ami rövid időn belül egyik új otthonává vált. Elmondása szerint Patakon új oldalról ismerte meg önmagát, hiszen a város és a neves iskola szellemiségének varázsa őt is elérte. Sokan segítettek neki ebben az időszakban, beilleszkedésben, hogy távol az otthonától mégis otthonra találjon Sárospatakon. A reformáció 500. évében érettségizett, és alázattal, de tudatosan adta be még ebben az évben jelentkezését a pataki teológiára. Teológiai tanulmányai alatt szerves része volt a teológia, illetve református kollégium közösségének. Az akadémia diák presbitériumában 2 évig esküdtfelügyelőként is szolgálatot végzett,
amely megerősítette felelősségérzetét, közössége diáktársai és tanárai iránt. Úgy érzi, hogy ezek a tapasztalatok a lelkipásztori szolgálatra való felkészülését is elősegítették. Ex-misszus gyakornoki éve alatt szerzett alma matere nevelőtanára is lehetett, fél évig, ami alatt jobban megismerte ezt a közeget, amitől sokat kapott az elmúlt évek alatt. A teológián ez év júliusában szerzett lelkészi oklevelet, jelenleg a Sárospataki Református Egyházközségben végez segédlelkészi szolgálatokat dr. Fodor Ferenc nagytiszteletű úr felügyelete mellett. A jövőbeni tervei között szerepel, hogy mélyrehatóbban foglalkozzon a gyakorlati teológiai tudománnyal, hisz abban, hogy Isten az, aki alkalmassá teszi az övéit a szolgálatra, így ezzel a hittel kezdi meg mindennapjait. Vezér igéje Hóseás könyvének 2. fejezetéből így szól: eljegyezlek magamnak örökre, eljegyezlek magamnak az igazság és a törvény, a szeretet és az irgalom ajándékával. Eljegyezlek magamnak a hit ajándékával, és megismered az Urat. Nagyné Csomós Mária. Nagyné Csomós Mária 1987-ben született Egerben. A Debreceni Református Kollégium gimnáziumában érettségizett 2005-ben, és habár fontolóra vette már akkor is, hogy a teológiára jelentkezzen, végül a következő tanévben a Debreceni Egyetemen volt hallgató német-magyar szakon. Hamar kiderült, hogy nem találja ott a helyét, így már húsvét után nem folytatta tanulmányait. Ezek után Miskolcon alkalmazott fotográfus, OK és képzettséget szerzett, majd az Eszterházy Károly Főiskolán mozgókép kultúra és médiaismeret alapszakon diplomázott. Ezután levelező tagozaton, mesterképzésen tanulta ugyanezt. 2013 áprilisában epilepsziás lett, és a lábadozás alatt hallotta meg a hívást újra, így ezen az éven pótfelvételi eljárásban jelentkezett a Debreceni Református Hittudományi Egyetemre. Itt ismerte meg férjét, akivel 2017-ben kötött házasságot, 2020. február 1-től szolgál ex-misszusként, majd ex-misszus gyakornokként, jelenleg pedig segédlelkészként a Hernát-Szentandrási, Gibáti, Hernát-Büdi, perei gyülekezetekben. Mikor érettségi előtt úgy döntött, mégsem szeretné egy lelkész életét élni, mellette azért még mindig hitte, hogy szolgálatra hívta el az Úr, de megmagyarázta magának, hogy szolgálni Istent, építeni az ő országát nem csak lelkészként lehet, mégis elfelejtette megkérdezni őt magát. Szinte görcsösen kereste a jó utat, és ragaszkodott a döntéseihez, amelyekből kihagyta Istent. Végül 2013 áprilisában epilepsziás lett, amelyről valószínűsíthető, hogy nagymértékű stressztől alakult ki, amit a roham utáni lábadozás alatt így szigorúan kerülnie kellett. Ez a kívülről gondtalanságnak látszó állapot adott neki elég nyugalmat önmagától, hogy újra meghallhassa az Úr hívását. Minden korábbi aggodalma jelen volt még, de megérezte azt is, hogy hogyan ad Isten erőt ahhoz a feladathoz, amellyel ő bíz meg bennünket. A teológián pedig számtalanszor bizonyította, hogy beteljesíti ígéreteit, és a kapcsolata is szorosabb lett vele. Lassan 4 éve élnek a parókián és szolgál gyülekezeteiben. Megvannak azok a nehézségek, amiket nem szeretett volna vállalni, nehéz néha megtalálni a helyes lépést, most is megvan a kétség, de mellette megvan az a felülről jövő erő, amire ígéretet kapott 2013 nyarán. Vezér igéje a Korintusiakhoz írott 2. levélből a 9. fejezet 8. verse, Istennek pedig van hatalma arra, hogy minden kegyelmét kiárassza rátok, hogy mindenütt, mindenkor, minden szükségessel rendelkezzetek,
és bőségetekből jusson minden jó cselekedetre. Tóth Emese. Tóth Emese 1997. augusztus 31-én született Szikszón, szüleivel és egy öccsével a Zemplén szívében található Pálházán nőtt fel. Óvodai, általános iskolai éveit a településen töltötte, ahol lelkipásztorának, Baksy Jánosnak köszönhetően hamar megismerkedett református hitünk alapjaival, valamint a helyi gyülekezettel. Középiskolai tanulmányait Miskolcon töltötte a Lévai József Református Gimnáziumban, ahol erős hitbeli alapot kapott. Érettségi vizsga után Sárospataki Református Teológiai Akadémiára jelentkezett, református közösség szervező szakra, levelező tagozaton. A teológián töltött egy év után megerősödött benne a lelkipásztori elhívás, melynek hatására jelentkezett a lelkész szakra. Ezt követően párhuzamosan végezte a két szakot, míg 2019-ben abszolvált a közösség szervezői képzésen. Lelkipásztori diplomáját 2023. július 1-én vehette át. Szakdolgozatát egy számára nagyon kedves témában írta, a Kovácsvágási Egyházközség történetéről, ahol gyerekkorában a keresztség sákramentumában részesült Varga Zsolt tiszteletes úr szolgálata során. Segédlelkészi évét Encs és körzetében töltötte Baksy Mária esperesasszony kezei alatt. Hálás szívvel gondol a gyakorlati évre, ott megélt áldásokra, tapasztalatokra, életében Zemplén és Abaúj kiemelt fontosságú helyszínek voltak. Zempléninek vallja magát, abaúji gyökerekkel, szülei, nagyszülei által. Jelenleg azonban Budapesten él, a budai gyülekezetben szolgál, személyiségéhez közel álló hittanoktatásban. Erővel és örömmel és lelkesedéssel él meg minden napot, amikor a gyermekek között hirdetheti Isten igéjét, vezetheti őket hitbeli útjuk során. Vezér igéje a 24. Zsoltár 7. verse: egy dolgot kérek az Úrtól, azért esedezem, hogy az Úr házában lakhassam egész életemben. Láthassam, milyen jóságos az Úr, és gyönyörködhessem templomában. Tóth Henrietta. Tóth Henrietta 1995. augusztus 17-én született Tiszaújfaluban, Kárpátalján. Az általános iskolát Beregsomban végezte el, ahol egészen kisgyerek korában csatlakozott a gyülekezethez, a gyülekezeti alkalmakon, táborokon, gyermekheteken először mint résztvevő, később mint szervező vett részt. Konfirmáció után ő vezette az Örömhír Klubot és a vasárnapi iskolát. Ezzel kapcsolatban a gyermekevangelizációs közösség tanfolyamát is elvégezte. A középiskolai tanulmányait a Nagydobronyi Református Líceum biológia-kémia szakán végezte el, ahol bekapcsolódott az ifjúsági munkába, végzősként pedig ő vezette az ifit, illetve számos áhítatot tartott. Isten különleges módon vezérelte útját, hiszen már egészen kislányként megfogalmazódott benne, hogy lelkipásztor szeretne lenni. Az érettségi után egy évvel felvételizett a Sárospataki Református Teológiai Akadémia teológus lelkész szakára, ahol 2023. június 19-én szerezte lelkészi oklevelét. 2 évet töltött el a Rásonysáberencsi körzetben exmisszusként, illetve gyakornokként 5 gyülekezetben szolgált, 2 iskolában tanított hittant. Ez a 2 év a sok áldás mellett álhatatosságot és kitartást ajándékozott számára. Jelenleg az Eötvös József Református Oktatási Központban szolgál, mint segédlelkész és vallásoktató tanár.
vezér igéje a Korintusiakhoz írott első levél, 2. fejezetének 9. verse. Amit szem nem látott, fül nem hallott, és ember szíve meg sem sejtett, azt készítette el Isten az őt szeretőknek. Legyen hát ez az óra megszentelődésetek alkalma, nem csak úgy, hogy mi szentelünk meg titeket, hanem úgy is, hogy oda szánjátok magatokat szent, Istennek kedves áldozatul, hogy szolgálatotok által majd Isten azokat is megszentelje, akik között szolgáltok. Keresztény gyülekezet, hívjuk segítségül Istennek szent lelkét, hogy ő maga tegye alkalmassá lelkészjelölt testvéreinket. Énekeljük a 834-es számú dicséretünk első versszakát, ébredj bizonyságtévő lélek. Szolgálatra elhívást nyertetek és lelkész szentelésre jelentkeztetek, ismeritek-e, vállaljátok-e azt a rendet, amelyet a Magyar Református Egyház törvényei, szabályai a lelkészekre vonatkozóan előírnak. Felelet, ismerem, és azokat magamra vállalom. Ismerem, és azokat magamra vállalom. Hajlandók vagytok-e a lelkészi szolgálat hűséges betöltésére, arra magatokat esküvel is elkötelezni? Isten megsegítő kegyelmében bízva, igen. Isten megsegítő kegyelmében bízva, igen. Most pedig jobb kezeteket szívetekre téve, mondjátok utánam az esküt, a gyülekezetet kérem, álljon fel. Én, Bejdek Endre. Én, Kocsis Halász Teodóra. Én, Molnár Zsolt. Én, Nagyné Csomós Mária. Én, Tóth Emese. Én, Tóth Henrietta. Esküszöm az élő Istenre, Esküszöm az élő Istenre, aki Atya, Fiú, Szentlélek. aki Atya, Fiú, Szentlélek, Teljes szent háromság, egy örök Isten, teljes szent háromság, egy örök Isten, hogy lelkészi hivatalomban, hogy lelkészi hivatalomban, melyre most véglegesen kibocsáttatom, melyre most véglegesen kibocsáttatom, ami Urunk Jézus Krisztusnak hűséges szolgája leszek. ami Urunknak Jézus Krisztusnak hűséges szolgája leszek. A teljes szentírást szorgalmasan tanulmányozom, A teljes szentírást szorgalmasan tanulmányozom. a második helvét hitvallást és a heidelbergi kátét tiszteletben tartom. A második helvét hitvallást és a heidelbergi kávét tiszteletben tartom. Isten igéjét, Isten igéjét, mind alkalmas, mind alkalmatlan időben, mind alkalmas, mind alkalmatlan időben, Anyaszent Egyházunk hitelvei szerint,
anyaszentegyházunk hitelvei szerint, tisztán és igazán hirdetem tisztán és igazán hirdetem a sákramentumokat, a sákramentumokat, egyházunk rendtartása szerint szolgáltatom ki, egyházunk rendtartása szerint szolgáltatom ki, a gyülekezetemhez tartozók tanítására a gyülekezetemhez tartozó tanítására és gyermekeiknek és gyermekeiknek, református keresztény vallásunkban való nevelésére református keresztény vallásunkban való nevelésére nagy gondot fordítok. nagy gondot fordítok. A tiszta erkölcs fenntartásán buzgó munkálkodom. A tiszta erkölcs fenntartásán buzgó munkálkodom. Evékből szükség esetén az egyházi fegyelmet, Ebből szükség esetén az egyházi fegyelmet, Isten igéje és egyházunk törvényei szerint Isten igéje és egyházunk törvényei szerint, presbitertársaimmal együtt, presbitertársaimmal együtt, személyválogatás nélkül gyakorlom. személyválogatás nélkül gyakorlom. Ha emberi gyöngeségből vétenék, Ha emberi gyöngességből vétenék, az egyházi fenyítésnek magamat alázatosan alávetem. az egyházi fenyítésnek magamat alázatosan alávetem. A szegények, elhagyottak, betegek gondját felveszem. A szegények, elhagyottak, betegek gondját felveszem. A hivatali titkot megőrzöm. A hivatali titkot megőrzöm. Egyházunk törvényes szabadságát és függetlenségét, Egyházunk törvényes szabadságát és függetlenségét fenntartani és megvédeni kötelességemnek ismerem. fenntartani és megvédeni kötelességemnek ismerem. Egyházi és iskolai ügyekben Egyházi és iskolai ügyekben csak törvényes felsőbbségem rendelkezéseit teljesítem. csak törvényes felsőbbségem rendelkezéseit teljesítem. Beszédemmel, tanításommal, Beszédemmel, tanításommal, minden némű munkámmal, minden némű munkámmal, példaadásommal és egész életemmel, példaadásommal és egész életemmel, Isten országának terjesztésére, Isten országának terjesztésére, református keresztény anyaszentegyházunk építésére törekszem. református keresztény anyaszentegyházunk építésére törekszem. Lelkészi pályámat ok nélkül el nem hagyom, Lelkészi pályámat ok nélkül el nem hagyom, és az igaznak megismert református keresztény hitemet és az igaznak megismert református keresztény hitemet sem félelemből, sem félelemből, sem adományért, sem adományért, sem világi gazdagságért, sem világi gazdagságért, sem egyéb okból sem egyéb okból meg nem tagadom. meg nem tagadom. Isten engem úgy segéljen. Isten engem segítsen. A mi Istenünk tegyen titeket méltóvá az elhívásra, és töltsön meg titeket teljesen a jóban való gyönyörködéssel, a hitnek minden erejével, hogy megdicsőjön a mi Urunk Jézus Krisztus neve bennetek, és ti is ő általa, a mi Istenünk és az Úr Jézus Krisztus kegyelméből. Ámen. Énekeljük, kedves testvérek, az 541-es számú dicséretünk első versét. Jövel, Szentlélek Úristen, töltsd be szíveinket éppen.
és most az ősgyülekezet és egyházunk régi gyakorlata szerint egyházi előjáróitok, kezüket fejetekre helyezve kérik Isten szent lelkének kiáradását életetekre. Mondja kegyelmes Istenek. Ámen. Légy hű, mint halálig, és néked adom az életnek koronáját. Ne félj, mert megváltottalak, neveden szólítottalak, enyém vagy. Amen. Hirdesd az ígét, állj elő vele, akár alkalmas, akár alkalmatlan az idő. Tegy, incs, biztos, teljes türelemmel és tanítással. Amen. A szeretet és hűség ne hagyjon el téged. Közd azokat a nyakadba, írd fel a szíved táblájára. Ámen. Légy erős és bátor, ne félj és ne rettegj, mert veled van Istened az Úr mindenütt, amerre csak jársz. Mindezek után, a mi Urunk nevében és egyházunk közösségének megbízásából ezennel elküldünk titeket a lelkipásztori szent szolgálatra. Ez ünnepélyes pillanatban emlékezzetek meg Urunk parancsáról és ígéretéről, aki ezt mondta: menjetek el szerte az egész világba, hirdessétek az evangéliumot minden teremtménynek. Aki titeket hallgat, engem hallgat, és aki titeket elutasít, engem utasít el, és aki engem elutasít, az azt utasítja el, aki elküldött engem. Ezért, szeretett testvéreim, legyetek szilárdak, legyetek rendíthetetlenek, buzgolkodjatok mindenkor az Úr munkájában, hiszen tudjátok, hogy fáradozásotok nem hiába való az Úrban. Amen. A felszentelt lelkipásztorok imádsága külön. Bejdek Endre fog imádkozni.
Imádkozzunk. Urunk, úgy állunk meg Te előtted, mint akik szükséget szenvednek. Te hatalmas vagy, szentséges és igazságos. A szavadra előállt a mindenség. Ismered és igazgatod a föld minden teremtményét. Hozzád mérve minden kicsiny, jelentéktelen, alkalmatlan. Így állunk itt. Örömmel és hálaadással szívünkben, egy hosszú út végén, vizsgákkal, tanulással, tapasztalatokkal a hátunk mögött, de szükséget szenvedve. Tökéletlen emberek vagyunk, méltatlanok hozzád. A magunk bűneivel küzdünk, botladozva minden nap, és Te ránk bízod az evangéliumot. A hirdetett ige, a Te ígéd. Bűnös ember ezt a súlyt el nem hordozhatja. Kérünk ezért, könyörülj rajtunk. E könyörület nélkül el nem indulhatunk. Letesszük eléd bűneinket, kezedbe helyezzük életünket, és könyörgünk kegyelmedért. Urunk, ha visszanézünk, hála tölti meg a szívünket. Köszönjük, hogy Te már végérvényesen megsegítettél. Feltámadtál, legyőzted a halált, örök életet adtál. Sokszor és sokféleképpen segítettél a mi életünkben, szolgálatunkban. Áldásoddal árasztottál el minket. Elhívtál, szolgáddá tettél, neveltél, formáltál. Köszönjük, hogy itt állhatunk. Köszönjük, hogy idáig elvezettél. Ígérjük, hogy igyekezni fogunk. Nem akarunk szégyent hozni rád, egyházadra. Nem akarunk senkit megbotránkoztatni. Hűséges szolgáid leszünk. Tudjuk, hogy erőnk kevés, de a Te szavadra elindulunk. Ha Te kísérsz utunkon, akkor nem félünk. Ne hagyj el minket, kérünk, és mi minden erőnkkel a Te nyomodban járunk. Ámen. Egyházkerületünk főgondnoka dr. Molnár Pál köszönti a felszentelt lelkipásztorokat. Gyülekezetet kérem foglalnak. Kedves gyülekezet, öröm van szívünkben, őszintén hála az Úristennek, hogy kibocsátja általunk az elnökség, illetve az egész egyházkerület nevében az ifjú lelkipásztorokat, akiknek a hitvallását és az eddigi életútját meghatottan és örömmel hallgattuk, és összegezve azt mondhatjuk, hogy az eddigi életutak egy részének a tanulmányok lezárásával vége lett, ugyanakkor a szolgálat most kezdődik Isten segítségével és az ő nevének dicsőségére. Megköszönöm mindenek előtt családoknak, szülőknek, testvéreknek, nagyszülőknek is azt az áldozatos szeretetet, amivel felnevelték őket, és itt kell hálát adjunk azért is, hogy a teológián tanulmányokat elvégezve az oktatók és a lelki nevelő révén is megtapasztalták azt, hogy küzdeni kell azért, hogy az Úristen neve mindenütt tisztán és igazon fényeljen. Én úgy látom,
hogy ez a küzdelem az, ami kell, hogy tovább is vigye őket. De ugyanakkor örömmel töltse el az a tudat, hogy kinek a nevében és kiért mennek és küzdenek. És a küzdelem mellett szeretet kell, hogy eltöltse szívüket Krisztus iránt, az ő igéje iránt és az emberek iránt, akiket vezetnek az Úr felé. És abban a nehéz és küzdelmes és nem mindig háládatos munkában, amit végeznek, amit a világ részéről nem kapnak elég megbecsülést, én úgy érzem, mégis emelt fővel és bátor szívvel végezzék hivatásukat, és ebben kérem a majdani gyülekezeteket, vagy közösségeket, ahová kerülnek, hogy bátorítsák őket ebben, és legyenek befogadó szívűek Krisztus tanítása iránt. Így presbitériumokat is kérem, hogy együtt működjenek mindenkor, és egyben fogadják azt szeretettel, akit az Úristen odarendelt a gyülekezet élére, az ő vezetésére. A Pál apostol Korintusbeliekhez írt levelének 15. része 58. versével szeretném köszönteni a most felszentelt lelkipásztor testvéreket. Ezért, szeretett testvéreim, legyetek szilárdak, rendíthetetlenek, buzgolkodjatok mindenkor az Úr munkájában, hiszen tudjátok, hogy fáradozásotok nem hiába való az Úrban. Így legyen, helyért imádkozunk, és kérjük az örök Istent, hogy az ő nevében hirdessék az ő szent nevét. Egyházkerületünk főgondnoka és a jelenlévő egyházmegyei főgondnokok egy készfogással bizonyítják meg felétek atya-fiúi szeretetüket, és közben adják át az emléklapokat. Ünneplő gyülekezet, most jártek, könyörögjünk a mi Istenünkhöz, felszentelt lelkipásztorainkért és az Anyaszent Egyházért eképpen. Szent Háromság, egy örök Isten, áldunk és magasztalunk téged az Anyaszent Egyházadért, ami nem a miénk, hanem a tiéd, és ez életünk legnagyobb bizonyossága. Kérünk, bocsásd meg, hogyha bármikor is a magunkénak tartottuk, és úgy próbáltunk tenni érte,
mert azt hittük, hogy ha a Te országodért imádkozunk, a Te országodért fáradozunk, akkor az úgy van, hogy Te jössz és segítesz nekünk. Köszönjük, hogy megtanítottad, hogy ez az egyház a Tiéd, és a Te országod úgy jön el, hogy minket vonz be a Te munkádba. Szent Háromság, egy örök Isten, áldunk és magasztalunk a múltért, a jelenért és a jövendőért. Azért a múltért, amit legnehezebb időkben is háladással vettek el a Te kezedből a mi atyáink. Köszönjük neked a jelent, és kérünk, segíts nekünk, hogy a Te kezedből tudjuk elvenni mindig azzal a boldog örömmel, hogy legyen meg a Te akaratod. És köszönjük, hogy a Te kezedbe tudhatjuk az egyház jövőjét. Kérünk Téged, hogy amikor formálod a jövőt, a Te egyházad jövőjét, soha ne a mi bűneinkre nézz, hanem nézz egyházad igaz hitére a Jézus Krisztusban. Így kérünk, áld meg mindazokat, akiket bevonsz a Te munkádba. Most elsőrenden könyörgünk fiatal lelkipásztor testvéreinkért. Légy velük az életnek minden helyzetében. Kiváltképpen akkor, amikor emberi értetlenségekkel, gonosz szándékkal vagy bármi mással találkoznak, ami legyőzhetetlen akadályként tornyosul eléjük. Áld meg őket a Te szent lelkeddel, hogy mindig eszükbe jusson ez a Te egyházad és a Tiéd. Te őrzöd, Te táplálod, és te viszed a végső győzelemre, mert hisszük a prófétákkal együtt, hogy eljönnek majd a népek, és leborulnak, és együtt mondják a mennyei seregekkel együtt, hogy szent vagy örökké. Így áldassék a Te neved mi közöttünk most, és minden időben fiadnak, az Úr Jézus Krisztusnak nevében. Amen. Istennek népe, áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged. Világosítsa meg az Úr az ő orcáját te rajtad, és könyörüljön te rajtad. Fordítsa az Úr az ő orcáját te reád, és adjon békességet néked. Amen. Amen. Mégis azt mondom, hogy tessenek fölállni, mert a himnuszt fogjuk énekelni. Isten tiszteletünk végéhez közeledve énekeljük a himnuszt.
helyet, kedves testvérek! Megköszönjük a Miskolc belvárosi református egyházközségnek, hogy lelkész szentelő ünnepi közgyűlésünket befogadta. Szeretném megköszönni Hajnal András, szeretett szolgálatunk igazgatójának a kántori szolgálatot. A záró ének hirdetése előtt a kivonulás rendjét szeretném hirdetni, ismertetni. Elsőként az egyházkerület elnöksége, az egyházmegyék elnöksége, a felszentelt lelkipásztorok, majd a közgyűlés tagjai, és őket követő a gyülekezet. Annyi tiszteletteljes kérésem van, hogy a Kossuth utcára való kijárat az legyen az elnökségé, a felszentelt lelkipásztoroké, hogy ott egy fényképet tudjunk majd készíteni, és a többiek utánunk, illetve a Palóci utca felé vezető kijáraton távozzanak Isten hajlékából. Isten kegyelme maradjon veletek, hogy mindvégig megálljatok, és növekedjetek a hitben. Isten tiszteletünk végén énekeljük záró énekünket, a 834-es számú énekünk harmadik versszakát. A 834. számú ének harmadik verse így kezdődik: küld útra hírnöki csapatját, és adj erőt onnan felül nekik.